Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szegény, háborúból hazatérő katona. Ment egyik faluból ki, a másikba B, rongyosan szegény és éhesen. De biza nem kínálták meg sohut se egy falás kenyérrel, vagy egy kicsi meleg levessel. B kérezkedett egyik házhoz s kért, másik háznál es. Vagy a kutyát reja iszították, vagy olyan szegénynek tétették magukat, hogy semmiük sincsen. Hát ő így, ahogy B menegetett, elhatározta magába, hogy megáll, legyen az akárki, ahova B menjek a legelső házhoz, ott én főzök levest, megmutatom. Felesvett a kapuból egy követ, s B ment a legelső házhoz. Ebbe egy öreg asszony volt. Jó napot, öreg anyám! Adjon Isten, vitéz uram! Hát hogy mint szolgál az egészsége? Hát, szolgál, ahogy szolgál, hát, azt mondja, vitéz uramnak hogy szolgál? Hát nekem esetben úgy szolgál, ahogy szolgál, csak ennék valamit, ha volna, s ha adna szívesen. Jaj, lelkem, vitéz uram, adnék én, ha volna, de én is olyan szegény vagyok, mint a templomegere, semmim sincs, tiszta, üres a kamarám, padlásom, mindenem, semmi nincs, egy falás se. Hát, azt mondja, én nem vagyok annyira szegény, nekem van itt a zsebemben egy jó nagy kő. Ebből én tudnék levest főzni, csak kéne vagy egy östöcske, vagy fazék, valami, amiben megfőzzem. Hát azt éppen adhatok, mert fazekam van elég, azt mondja az öregasszony, csak nincs, amit belitegyek. Na, megmosta a katona a követ szépen, belitette a fazékba. Tüzet rakott az öregasszony. Vizet töltött a katona a kőre, és oda tette főzni. Egy jó hosszú fakalámmal meg is kevergette. Leste az öregasszony, a katona meges kóstolta. Hát, jónak jó, azt mondja, de ha egy kicsi só volna benne, akkor még jobb volna. Hát, hozok én sót, van nekem. Belítette a katona a sót, megkevergeti jól, és azt mondja, tudja, ha lenne egy kalánka zsírja, akkor aztán igazán jó lenne, azt mondja az öregasszony. Van nekem az est, hozok én. Hozott egy kalán zsírt, azt testbeli eresztették oda a fazakba, kevergeti a katona, kóstolja, lesi az öregasszony. Azt mondja a katona, hát tudja, szoktam én kőleveseket főzni, de abban még kolbászes volt, az melyen jó ízű. Van nekem kolbászom es, azt mondja az öregasszony, hozok én egy darabot a kamarából. Azt mondja a katona, hozzon akkor 2 darabot, öreg anyám, mert nekem is kell egy darab, s magának es. Hozok. Hozott az öregasszony 2 darab kolbászt. A katona belieresztette azt a fazekba, kerergeti, kóstolja. Tudja, azt mondja, ha van egy pár szem pityókája, és azt még ide, ha beliaprítanánk, azt mondja, meghántsuk, és utána beliaprítsuk, és még ha zöldségjeles volna, az megadna a módját egészen. Van nekem az es, azt mondja az öregasszony, hozok én azt es. Hamar hozott egy pár zöldséget, pityókát, megpucolták, meghántolták, s beli a levesbe. Kevergeti a katona, ízleli, és azt mondja az öregasszonynak, Kóstolja csak meg, most be jó. megkóstolja az öregasszony. Jaj, hát sose hittem volna, hogy a kőből ilyen jó levest lehessen főzni. Még hagyták egy kicsit főni, és azt mondja a katona, egy pár szem rizsajes jó lenne, ha volna, de ugye az nincsen. Van nekem az es. Hamar még egy pár szem rizsádes belé tettek. Most tiszta olyan, amelyenyeket én szoktam főzni. Megvárták, hogy megfőjön, kitöltött egy jó nagy tányérval az öregasszonynak, egyet magának, s jó ízűen ettek. Az öregasszony nem győzött eleget csodálkozni, hogy lehet egy kőben ilyen jó levest főzni. Mikor jól laktak, azt mondja a katonának, Mondja, vitéz uram, nem adná el ezt a követ? S
sokszor az sincs, amit főzzek, és ebből melyen jó levest tudnék én főzni. Dehogy nem, 100 forintét odadom. Az öregasszony hamar odaadta a 100 forintot, és a levesből, ami megmaradott kő, egy takargatóba belirételgette, s félretette, hogy neki legyen, mikor levest akar főzni. A katona megint a 100 forintval úgy elsomfordált, hogy nehogy az öregasszony meggondolja magát és visszacserélje. Így imá jól lakott s volt neki 100 forintja is, végan rótta estig az utat, amíg nem kapott még egy ilyen öregasszonyt, aki nem tudja, hogy kell főzni a kőlevest. Ott aztán újra jól lakott, szegény öregasszony, hogy aztán melyen levest tudott főzni abból a kőből, azt én nem tudom, mert ezt a mesétes Kalári néni mondta el nekem. Lehet, hogy ők próbálták, amikor még szegények voltak Bukovinában. Még ma is élnek, ha meg nem hót.